underscores one very, very important lesson, which is why I'm delighted to see the Carpathian Foundation continuing on in its 4 countries some 20 years later. And the lesson is this: the role of civil society is absolutely essential. And when civil society is weak, when civil society is without resources, when civil society is constrained by politicians and politics, countries will suffer. When civil society is strong, people have the opportunity to shape the future in their own vision. And so the foundation's role in strengthening civil society is even more critical, perhaps, in the conditions we see today than we even knew it would be 20 years ago when we were just getting started. In the 20-year history, of course, the Carpathian Foundation, both the International Foundation and the 5, originally 4 now national foundations, have focused on civil society in that region, community-level work, and connecting people across the borders in the region's communities. I think the next phase also needs to include an effort to connect the civil society organizations in each of those regions with their national governments, because national government policy in all of the countries is shaping the future in ways that are worrisome. Yep. And I think whatever can be done to strengthen the voices of civil society and to make sure those voices are heard in Budapest or Warsaw or Bratislava or Kiev is extremely important at this time. Now I think we realize that civil society is still something that requires support because also economy is now much more bottom-up, network-based economy through internet and through new types of technologies which require citizens to be actively engaged in civil life, but also in the economic development. So I think that there is I would say, a new way how civil society needs to be supported and addressed. And this is also where Carpathian Foundation and its local offices can play a special role. It means how do we tackle and promote and support civil society in the new context of globalized civil society, globalized world. New challenges in terms of migration, climate change, and so on, where the role of citizens has I would say, a new meaning. I think, unfortunately, in Central Europe, we see some trends which are not very encouraging. I don't want to mention specific countries, but I think we see that civil society and democracy is not completely 100% assured. That unfortunately there are forces and there are situations which still endanger democracy and the roots of democracy and liberal thinking in this region. And that's why I think it's important that we continue to work together. That we continue to work across borders, that we combine our forces to support democracy, civil society. A legfontosabb kulcsesemény az volt, hogy gyakorlatilag az a gondolat, hogy kellene valami egyfajta regionális együttműködés irányába ösztökélni, segíteni a regionális együttműködést a rendszerváltás utáni Közép-Európa elég zavaros helyzetében 92-93 tájékon fogalmazódott meg, amikor a Business Institute, aki nagyon nagy szerepet játszott a kelet-nyugat közötti kapcsolatok ápolásában, elkezdett gondolkodni azon, hogy mi lehetne az a forma, ami a újonnan demokráciát építő kelet-európai, közép-kelet-európai országok számára fontos lenne. És akkor ezzel párhuzamosan beindult egy másik folyamat, egy olyan szerződésnek a létrehozása, ami segíteni alapítványi módszerekkel ennek a régiónak a civil
hálózatainak az összeszervezését, segíteni a civil társadalomnak az erősítését, közreműködne határmenti együttműködés elősegítésében, interetnikus együttműködés elősegítésében. Javasolták, hogy hozzanak létre a Kárpátok Alapítvány mellett egy alapítványt is. Ez volt a Kárpátok Alapítvány őse, akkor úgy hívtak, hogy Fund for the Development of the Carpathian Euro-region. Akik először az alapítvány mögé álltak, az a létrehozó Research Institute, amelyik a Kelet-Nyugati Tanulmányok Intézete magyarul volt az egyik legfontosabb partnere, aki segítette abban az alapítványt, hogy megtalálja azokat a donorokat, akik egy ilyen nagyívű elképzelést támogatnának. Rögtön a kezdeményezés mögé áll a Charles Stewart Foundation, amelyik nagyon komoly támogatási összegekkel kötelezte magát az alapítvány működése mellett. Eleinte főleg amerikai alapítványok, például a Ford Alapítvány, vagy a Rockefeller Brothers Fund, Atlantic Philanthropy csatlakoztak a alapítvány támogatásához, de a későbbiekben európai alapítványok is látva az alapítványnak a sikereit, csatlakoztak az alapítvány támogatásához, komoly adományokat adtak az alapítványok, a Finbodoen alapítvány, European Cultural Foundation, az Európai Kulturális Alap, és még jó néhány európai alapítvány társult az alapítvány tevékenysége. Meg kell említenem még egy nagyon fontos támogatást, az Institutot, aki szintén meggyőzött az alapítvány életre valósága, fontossága, eredményessége, meg hatásossága való, hogy támogatni szükséges ezt a kezdeményezést. Kiépült az alapítvány körében egy ilyen szellemi együttműködő partnerség, részben a helyi önkormányzatok, civil szervezetek magából a régióból, részben pedig hát Európai Uniós szinten üzleti szervezetek, spanyol szervezetek, különböző szervezetek, akikkel hasonló területen dolgoztak, szintén az alapítványnak a szellemi támogatói közé kapcsolatban. Rendkívül felszállazó adományozási programja volt az alapítványnak. Úgy próbáltuk a struktúráját fölépíteni, hogy megfeleljen azoknak az igényeknek, ami a kárpátaljai régióban élő közösségek számára fontos. Egyik ilyen kiváló példája volt az integrált vidékfejlesztési program, aminek keretén belül 150-160 ezer dollárnyi támogatást adtunk egy kezdeményezésre. Ez egy olyan program volt, ami rendkívül megmozgatta a helyi közösségeket, és megpróbált komplex segítséget nyújtani egy-egy térségnek a fenntartható fejlődése segítésére. A másik ilyen program az interetnikus együttműködés programja volt, ennek kifejezetten az etnikumok közötti együttműködést, megértést szolgáló programokat támogatunk. Nagyon fontosak voltak azok az események, amik összehozták azokat az 5 országból a civil szervezeteket, önkormányzatokat egy-egy konferenciára, vagy egy tréning kapcsán, ami közös gondolkodás, a szlogen, ami ugye úgy szól, hogy 5 nemzet, egy közösség, ez érzékelhető vált ezekkel a találkozásokkal. Több elismerést kaptunk, de egyet kiemelnék, amikor megkaptuk a Peace Building Awardot, a békeépítő díjat, a Research Institute többnyire államelnökök, államfők kapják ezeket a díjakat, és ezeknek a társaságában átvennek a díjat, óriási elismerés volt, és vezetői megbeszéléseket tartottunk havonta egy alkalommal. Borzasztó izgalmas volt nekem 5 ország fiaival, lányaival együtt dolgozni, és kicsit, hogy mondjam, tanulni a mások szemszögét, hogy hogyan látnak minket. Tehát hogyan lát egy román egy lengyel, hogyan lát egy lengyel egy román, egy ukrán egy lengyel, egy szlovák egy magyar egy szlovákot. Tehát nagyon izgalmas volt ez a tanulási folyamat, hogy mit kezd magával, gyakorlatilag autonóm módon 5 országból érkező stáb. Tehát maga az Európai Uniós tagsággal való felkészülés volt egy olyan fontos eleme, kihívása magának a térségnek, hogy mit fog kezdeni az Európai Unióval ez a térség, és hogyan változtatja meg magát az Eurórégiót. Komoly kihívás volt, amivel szembesülni kellett, hogy mit kezdünk akkor, hogyha az Eurórégió országaiból 3 az Európai Unió tagja lesz, 2 pedig nem. Nagyon fontosak azok a kihívások, amik a demokráciát, meg a civil társadalmat
érint ebben a térségben. Hát egyrészt ezek a politikai kívások, a jelenlegi politikai folyamatokat vezeti a Kárpátok régió jó néhány országában megtalálni erre a megfelelő válaszokat. Van egy kihívás magának az Európának a kihívás, az Európai Uniónak a problémái, még ha ennek nincsenek közvetlen következményei magára az eurórégióra, de az országokra igen. Sorozatos válságok, migrációs válság, identitásválság, intézményi válság sújtja az Európai Uniót, és ennek az európaiság intézményi rendszerének az újragondolására van szükség. És ebben szerintem kitüntetett szerepet játszik a regionális, meg a határmenti együttműködés, és különösen nagyon fontos szerepe van ebben a civil társadalomnak, aki a maga kreativitásával hozzá tud járulni ahhoz, hogy megfelelő válaszok szülessenek ezekre a kérdésekre.